Mi olyan vicces? Mondd már, mind nevetsz. Elmúlt ez a 6 kurva év. Itt van a fiam, hát nem lehetek boldog? Ezt a szót még nem hallottam tőled. Főleg John előtt. Mama, börtönből jövök. De csak ne védd őt, jó? Figyelj, megvan még az a kis tévé, amit beküldtem? Igen, a dobozban. Ó, jó, mert rendbe hoztam neked a lakókocsit, ha magányra vágynál. Ó, az remek lesz. De lakhatsz a régi szobádban is. Nem, jobb a lakókocsi. És ez egy kurva jó kis tévé. De jó Isten! Az enyém, mert ha a gyerekeim itt élnek, az én fiaim, akkor ki meri nekem megtiltani, hogy meglátogassam őket, amikor csak akarom? Van erre? Hozzád nem szóltam! Hívjam a rendőrséget. Tőlem azt hívsz, akit akarsz! Miért vonnának a te gyerekeid? Soha nem voltál apja a 2 fiúnak, csak is a lányunknak. Emily, ez a neve. Igen, Emily, de ő meghalt. És most minden szeretetem ezé a 2 fiúé. És neked az fáj, hogy te ezt nem tudod megadni nekik. Freddy, megkérlek, hogy most menj el. Akarod, hogy megöljem John Bulls-t? Mondd, akarod? Engedd el! Ez az én dolgom. Te csak élj tovább, mintha nem is tudnád. Engedd el, Freddy! Freddy, engedj már el. Főzzök egy kávét, ha? Kávét? Jó lesne egy kávé. Most szépen leülünk, meg is...